Üdvözlöm, Pötrise vagyok, és én vagyok a digitális marketing szakértő itt a Coast Spasnál. Bemutatom az Oasis Mirage by Coast Spasté, a végső pezsgőfürdő élményt a pihenéshez, a felfrissüléshez és a végtelen családi szórakozáshoz. Ma az Oasis Mirékba merülünk, egy hatalmas 8 személyes pezsgőfürdőbe, amely nem csak megfizethető, hanem hihetetlen funkciókkal is tele van. Nézzük meg közelebbről. A tágas 7 ülésével és kényelmes nyugágyával az Oasis Mirage tökéletes választás bármely nagy család vagy bármilyen összejövetel számára. Akár a családdal tölti az időt, akár egyedül szeretne nyugodt áztatásra vágyik, ez a pezsgőfürdő mindenre kiterjed. Ami az Oasis Mirégot kiemeli a többi közül, az a 40 erőteljes masszázsfúvókája. Ezek a fúvókák optimális hidroterápiát biztosítanak, megnyugtatják a fájó izmokat, és elolvasztják a napi stresszt. Az Oasis Mirage nagyvonalú lábétéjével rendelkezik, amely kényelmesen elfér 8 ember számára, így mindenki élvezheti a végső relaxációs élményt. Többféle, többszintű ülőhelyet kínál, hogy minden felhasználó preferenciájának megfeleljen, a mély pihenéstől kezdve a mély relaxációig. Egy egyenesebb helyzetbe. Plusz 2 lamináris vízikötél. Nyugodt légkört teremtenek, tovább fokozva az Oasis élményét. De beszéljünk a nyugágyról. Ez egy igazi gyöngyszem, amely masszást kínál a hátadnak és a lábadnak. A legjobb kényelmet és pihenést nyújtja, így tökéletes hely a kikapcsolódásra. Lépjen a beépített siatcsú gumókkal ellátott csúszásgátló padlóra, amely ideális a nyugtató masszázs élményéhez. Minden a finom részleteken múlik, amelyek felejthetetlenné teszik az élményt. Az Oasis Mirage nem áll meg itt. 2 fő ülésében nyakfúvókát építettek be, amelyek nyugtató enyhülést biztosítanak a feszültségre hajlamos területeknek, hogy igazán ellazulhasson. Az egyik kiemelkedő tulajdonság, amely igazán megkülönbözteti a Coast fürdőket, a kereskedelmi minőségű szűrőrendszer. Pontosan úgy, mint a medencékben, ez a rendszer biztosítja, hogy a pezsgőfürdővize kristálytiszta és szennyeződésektől mentes maradjon. Ami egyedülálló a szűrőrendszerünkben, az az, hogy a főszűrőkamra a víztömegen kívül helyezkedik el, nem pedig belül. Ez azt jelenti, hogy a szűrőt kicserélheti, és nem engedi vissza a törmeléket a vízbe, amikor ön áztatja azt, és biztosítja a pezsgőfürdő tisztításának biztonságosabb és hatékonyabb módját. Az Oasis Mirage by Coast Spa a pihenés, a teljesítmény és a megfizethetőség páratlan kombinációját kínálja egyben. Igazi oázis a saját kertünkben, amely a nyugalom és az együttlét számtalan pillanatát biztosítja. Coast Spa, ahol az innováció találkozik a relaxációval, tapasztalja meg az Oasis Mirékté, újra definiálva a relaxációs időt még ma. Alakítsa át kültéri terét személyes oázissá a Coast Spa Oasis Mirégjával. Az önmenekülése a pihenésbe csak egy áztatásnyira van.